Az utóbbi évek egyik nagy ügye Európában az volt, hogy az illiberális magyarországi rendszer jogállaminak számít-e még egyáltalán. A jelentés szerint Magyarország veszélyezteti a jogállamot. Ez hazugság. A filozófikus magasságokba emelt vita ma már ott tart, hogy a magyar kormány szerint az sem egészen világos, mi is az a jogállam. A jogállamiságnak nincsen egy egyértelmű, definiálható fogalma, nincs egy abszolút jónak vagy rossznak kijelenthető értékítélet arról, hogy a jogállamiság egyébként önmaga micsoda. A jogállamiság Magyarországon nem jogi kérdés. Nálunk becsületbeli ügy. Most arra vállalkoztunk, hogy egy egyszerű példán keresztül bemutatjuk, hogyan áll valójában a magyar jogállamiság helyzete. A demonstrációhoz vegyünk egy befolyásos politikust. Semmilyen Zsolt. Az keresztényüldözés. Kósa Lajos. Ő már az a szint, amivel nem illik viccelni. Borkai Zsolt, ugye? Ez ízléstelen volna. Akkor... Hát szívem. A mából visszanézve nehéz elképzelni, de Rogán Antal egykor egy népszerű politikus volt, aki szívesen szerepelt a nyilvánosság előtt. A Gólista 2010 először szerepel magyar politikus, egészen pontosan Rogán Antal. Rogán Antal eljegyezte kedvesét, a 23 éves Cilit. Ez jó szakó, hol vette? Budapesten, csak nem emlékszem már rá, hogy őszinte legyen. 2016-ban viszont ott tartottunk, hogy még a Fideszes Demokrata című lap felmérése szerint is Gyurcsány Ferenc is népszerű politikus volt, mint Rogán Antal. Manapság pedig propagandaminiszterként egyenesen bujkál a sajtó elől. Hát egy másik kijáraton fog kimenni a miniszter úr, úgyhogy próbálunk utána menni. Most futottunk ide, de most úgy tűnik, hogy visszamegy az autó a gazdasági bejárathoz, a sofőr össze-vissza manőverezik, ezért próbálunk a kocsira tapadni. De mi történt a kettő között? Hát ott látszott, hogy a vagyonnyilatkozata egyszerűen nem egyezik azzal, mint ami a valóság. Kiderült, hogy Rogán Antal sokkal több, de hogy mondjam, nagyságrendekkel több pénzt költ, mint amennyit egyébként a fizetéséből megengedhetne magának. Juhász Péter egykori önkormányzati képviselő 2014-ben kezdte el feltárni az 5. kerületi ingatlanbotrányt. Ahova nyúltunk, ott kiderült, hogy minden egyes helységet harmad, negyedáron, kedvezményesen kijátszva haveroknak apró pénzért adtak el. Ez zajlott le az egész kerületben, folyamatában, a rendszer szintjén, ehhez igazítva az összes helyi rendeletet, szabályozást. Juhász mögött a képen látható egy Károly körúti üzlethelység. Ez volt az az ingatlan, amit a belvárosi önkormányzat 2011. októberében bérbe adott Pápa Marian cégének, majd 2 hónappal később kedvezményesen 52 millió forintért el is adták neki. A cég nem sokáig ült az ingatlanon, fél évvel később 50 milliós haszonnal 102 millió forintért eladta. Ez a tétel mondjuk ma már egy mínuszos hír lenne. Én is azt gondolom, majd kötünk valami előnyes üzletet. Ki ez a Pápa Marian, akiről szó van? 2 dolgot érdemes róla tudni. Egyfelől ő Habony Árpád nagynénje, másfelől ő volt a 90-es évek retteget bűnözőjének, a gyilkosságért elítélt Portik Tamásnak az élettársa, és Portik a bíróság előtt is beszélt ezekről az 5. kerületi ügyekről. Az a lényeg, hogy a Tóni intézi a piaci árnál jóval alacsonyabban megszerezhető önkormányzati ingatlanoknak. Volt egy lista, ami többek között szerepelt a Károly körúti ingatlan is. Ott egy olyan beszélgetés Skype-on a Magyarral, amikor az Árpi szólt már, hogy Tóninak kéne a pénzt, sőt, a beszélgetés követően a Mariannak megkért, hogy vigyen a Tóninak. 10 millió forintnak megfelelő eurót adott a nekem. Most bevittem a belvárosba, köszöntem a Tóninak, Tóni is köszönt nekem. Én ezt átadtam, megnézte, mondta, hogy nagyon szépen köszönjük, én mentem is a dolgokra. Arra nagyon emlékszem, hogy a Maria mondta, hogy így is nagyon drága a Tóni. Természetesen Portik Tamással soha nem találkoztam, soha vele semmilyen kapcsolatom nem volt, se üzleti, se magántermészetű, és természetesen soha nem is kaptam, és nem is fogadtam el tőle semmit. Ez az ügy természetesen nem múlt el következmények nélkül. Rogán Antalból miniszter lett. Miniszteri tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorolom. A magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segélyen. Juhász Péterről pedig több mint 2000 lejárató cikk jelent meg a fideszes médiában.
Juhász Péter azért ebben a történetben, hogy nem rázta a pofonfát rendesen. Juhász Péter a drogos. Juhász Péter folyamatosan hazudik. Juhász Péter pénzelheti a börtönből Portik Tamás. Juhász Péter éveken át terrorizálta családját, gyermekei előtt pedig drogot is fogyasztott. A politikus nem kért bocsánatot. Az ingatlan botrányra Rogán Antal így reagált. Az ügyről szerettük volna megkérdezni Rogán Antal jelenlegi polgármestert is. A jogszabályoknak megfelelően jutottak mindannyian bérleti joghoz. Azt akartam kérdezni, hogy az önkormányzat... A jogszabályoknak megfelelően jutottak bérleti joghoz. A 90-es évek hírhedt bűnözői közül viszont nem Portik Tamás volt az egyetlen, akivel Rogán Antalt összefüggésbe hozták. Vácz utcát egyedül te terrorizálod, nálad van fegyver. Ő Vizovicki László, aki évtizedeken át napnyugtától napkeltéig uralta Budapestet. Napkeltekor pedig jött Gyárfás Tamás. Oké, Vizovicki László jelenleg 7 éves fegyházbüntetését tölti, róla írt tényfeltáró cikksorozatot kollégánk Sarkadi Zsolt. Amíg a 2000-es évek közepén el nem kezdte a hajógyári szigetet, addig az 5. kerület volt a Vizovicki birodalomnak a legjövedelmezőbb része, kulcspontja lényegében ott. Több mint 10 vendéglátó helyet üzemeltetett párhuzamosan a Vizovicki, nightclubokat, éttermeket, kávézókat. Az önkormányzat mind a szocialista, mind a fideszes vezetés alatt támogatta a vállalkozót, olcsó bérleti szerződésekkel, áron alul eladott ingatlanokkal és egyéb nyalánkságokkal. Ahogy egyébként a Vizovicki kérkedett is vele már a 2000-es években, sőt a 90-es évek végén azt mondta, hogy a belvárosban csak az nyithat szórakozó helyet és vendéglátóipar egységet, akinek ő megengedi. Itt van, el lehet venni az üzletemet, kapható. Itt vannak a rendőreiket, megyétek el! Rogán Antal 2006-tól 2014-ig irányította a belvárost. Van-e olyan vallomás, ami arra utal, hogy Rogán Antalt lefizetheti? Van több olyan vallomás, és több olyan telefonhívás is, ami arra utal, hogy Rogán Antal a Vizovicki birodalom érdekeltségeinek kiszolgálója. Az egyik legfontosabb ilyen ügy, amikor a Vizovicki emberei azt gyanítják, hogy valaki más is lefizette a 5. kerületi jegyzőt, és így az a Vizovickiék akarata ellenében adott ki egy működési engedélyt egy másik étteremnek, akkor arról beszélnek, hogy ha a jegyzőt le is fizette valaki, akkor is a Rogán úr biztosan nem tudott erről, és hogyha a Rogán úr megtudja, akkor ki fogja baszni a jegyzőt. Vannak olyan forrásaink, akik viszont kifejezetten kitértek arra, hogy amikor ők érintettek ebben az ügyben, és amikor a rendőrségen és az ügyészségen a vallomásaikat vették fel, akkor többször szerettek volna beszélni Rogán Antal szerepéről, viszont ezeket a vallomásokat, ezeket a megállapításokat a vallomást felvevő emberek egyszerűen nem vették jegyzőkönyvbe. Így járt a Vizovicki birodalom belső ellenőre is, aki a negyedrendű vádlott volt az ügyben, és lett volna mondani valója Rogánról. De mi dolga volt Vizovicki Lászlónak Rogán Antallal? 2011-ben a túros üzent tőlem a főnöknek, hogy mondjam meg, hogy vinni kéne a Rogánnak 4 millió forintot, mert ha nem, akkor nem lesz terasz. És ők ezt nem tudják elintézni. Én szóltam a főnöknek, a főnök telefonált, hogy a Rogán irodájában van, és hogy a teraszépítés menni fog. Ezért Rogán Antal beperelte ezt a belső ellenőrt rágalmazásért, viszont 2018-ban, amikor elindult volna ténylegesen a tárgyalás, akkor visszaléptek a Rogánék ettől a pertől. Ez volt eddig a kispálya, most evezzünk nemzetközi vizekre. A letelepedési kötvényprogramot 2012-ben indították, Rogán Antal javaslatára, aki a Parlament Gazdasági Bizottságát vezette akkor. A program lényege, hogy külföldi állampolgárok kaphattak Magyarországon való letelepedésre jogosító papírokat pénzért. Ez nem volt olcsó, 250-300 ezer eurót kellett fizetni érte, ez a pénz viszont 5 évvel később visszajár. Ennek az az érdekessége, hogy máshol is létezik ilyen, csak máshol az állam ebből profitál. A magyar állam viszont közel 30 milliárdot bukott a programon. Akik viszont nyertek rajta elég sokat, azok különböző offshore hátterű cégek voltak. Ugyanis nem az állam árulta ezeket a kötvényeket, hanem közvetítő cégek, amik minden egyes letelepedő után 40-60 ezer eurót kaptak. Azt ugye nagyon-nagyon nehéz megtudni, hogy az offshore cégek mögött pontosan milyen emberek állnak. Azt viszont látjuk, hogy nagyon-nagyon sok mindenkinek vannak különböző kapcsolódási pontjai, különböző kormányközeli emberekkel, többek között Rogán Antallal, illetve Habony Árpáddal. Az egyik legnagyobb piac az a kínai piac volt, innen jött a legtöbb befektető. Kínában kötvényt árusító cégről azt tudni lehet, hogy az egyik
annak a cégnek a képviseletében eljáró ember volt az, aki annak idején 2015-ben Habony Árpádot és az akkori barátnőjét befizette Hongkongban egy helikopteres túrára. Később kiderült, hogy Habony Árpádnak Hongkongban pont ugyanabban az irodaépületben van bejegyezve egy saját hongkongi cége, mint ahol a letelepedési kötvényesek is üzletelnek. És nem csak az volt a baj, hogy a magyar állam mennyit bukott ezzel, hanem az is, hogy kiket engedtünk be az országba és az Unióba. Olyan emberek is letelepedési papírokat kaptak Magyarországon, akik potenciálisan nem csak Magyarországnak, hanem a teljes Európai Uniónak veszélyt jelenthetnek, hiszen ezek a papírok a teljes EU-n belüli mozgásra is felgyorsították őket. A legérdekesebb ember, akiről kiderült, hogy ebben a programban részt vett, az például az orosz hírszerzés főnökének a fia, Andrej Nariskin volt, illetve az ő családja. Emellett pedig egy szíriai üzletember is, aki a szíriai elnök Bashar al-Assadnak az egyik legfontosabb pénzembere, és egyébként szerepel az amerikai szankciós listán. Miről is szólt ekkoriban a teljes magyar közélet? Az elmúlt időszakban milliónyi bevándorló érkezett Európába. Ez veszélyes. No migrants more in. Az ENSZ azt akarja, hogy folyamatosan fogadjunk be migránsokat. Eddigre már talán kiderült, hogy Rogán Antal a legkülönfélébb helyzetekben is feltalálja magát. Hiszem, hogy felvevőpiaca nem annyira a tanulmánynak van, hanem egy kis szerencsével a tanulmány készítőinek lehet. A legkülönlegesebb botránya éppen arról szól, hogy ugyan a propaganda miniszter közgazdász végzettségű, de közben titokban feltaláló is. A közgazdász végzettségű politikus ebben az évben jelentett be szabadalmazásra egy informatikai találmányt, írta meg a Népszabadság. Egy új elektronikus aláírási eljárásról van szó. Na ezzel mi a gond? Ez egy olyan találmány volt, amit egy másik magyar cég már jóval korábban kitalált. Sőt, már amikor először feltalálták, akkor is támogatta az állam, de akkor még elég volt rá 8 millió forint. Rogán Antalék viszont több mint 256 millió forintból fejlesztettek. Akkor igazából azt találták fel, hogy lehet sokkal drágábban fejleszteni ugyanazt? Ja. De volt egy másik gond is. Rogán feltaláló társai éppen azok az emberek a Hungárd nevű cégnél, akiket korábban súlyos üzlethez juttatott a Fidesz. Rogán Antal terjesztette be, és a frakció szavazta meg azt a törvényt, aminek köszönhetően a vállalat monopól helyzetbe került a pénzintézetek és közműcégek auditálásának piacán. Ezzel sok 100 millió forintot kerestek. Nyugodtan mondhatom, mi mindvégig az emberek pénzéért harcolunk. És ami már nem lesz meglepő, hogy Rogán Antal feltaláló társa is ingatlanhoz jutott az 5. kerületben. Az egyébként jómódú Csík Balázsnak egy 82 négyzetméteres Verespálné utcai lakást passzoltak át, és a kedvezményes vásárláshoz Rogánék adták még a hitelt is. Az, ami ma történt, az disznóság! Erről a sztoriról miért nem kérdeztünk meg mondjuk egy tényfeltárót? Hát mert ezt az ügyet a Népszabadság tárta föl, amit pár hónappal a cikk megjelenése után egy kormányközeli üzletember egyszerűen felszámolt. Már épp itt az ide, hogy bezárjon a Népszabadság váratlanul. Október 8-a van, magyar sajtótörténetben példátlan dolog történt, ugyanis se szó, se beszéd. A legnagyobb magyar nyomtatott napilapot, a Népszabadságot beszüntették. De még pár nappal a Népszabadság bezárása előtt a lap lebuktatta a propagandaminisztert, ugyanis pont a migrációs népszavazás hétvégéjén családostul helikopterrel repült egy celebesküvőre. Újságírói kérdésre a politikus megpróbálta letagadni az ügyet, csak hát kép is készült róla. Ebből aztán egy elég emlékezetes sajtótájékoztató kerekedett. Akkor hazudott a Népszabadság újságírójának, vagy sem? Minden ténynek és minden információnak a birtokában voltak. Hogy lehet önnek hinni, amikor ön nyilvánvaló tényeket tagad le? Még aznap minden információt nyilvánosságra hoztunk. Akkor ön most mondta a Népszabadság újságírójának, hogy nem helikopterezett, vagy nem mondta? Hát az, hogy most egy magánbeszélgetésben mi hangzott el köztünk a Csohai Ildikóval, azt gondolom, ennek nincsen jelentősége. Tehát az emberről, aki a kormányzat kommunikációjáért felel, bebizonyosodott, hogy hazudott. Ezek után az egyszeri naív néző azt gondolhatta, hogy ennek a politikusnak vége. Orbán Viktor viszont egészen máshogy gondolta. Úgyhogy ezek politikai blöfftámadások, amelyeket eddig sem vettem komolyan, ezután sem veszek komolyan, és még egyszer mondom, minden egyes támadás, amit eddig hallottam, ezekben a témákban a miniszter úr iránti bizalmat növelte, és nem csökkentette. Köszönöm, miniszter. Lehet, hogy Varga Judit igazságügyminiszternek abban igaza van, hogy a jogállamiságnak nincsen exakt definíciója.
De az mindenki számára világos, hogy egy valódi jogállamban a fenti esetek nem maradhattak volna következmények nélkül. Átadjuk a szót az alaptörvény szerzőjének. Mert mi is a jogállam, tisztelt képviselőtársaim? A jogállam az, amikor nem egyes emberek, nem egyes csoportok önkénye, hanem a jog az úr. Rogánnak viszont egyetlen esetben sem kellett jogi, vagy legalább politikai felelősséget vállalnia. A mai napig ő az ország egyik legbefolyásosabb politikusa, a magyar nyilvánosság teljhatalmú irányítója, aki felfoghatatlan mennyiségű pénz felett rendelkezik. Ez volt a Magyar Yeti második adása. Ha tetszett a műsor, iratkozz fel a csatornára, és ha teheted, támogasd a 444-et. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Te figyelj, most akkor a közbeszerzéseken Rogán pasaparbeli szomszédja Csetényi Csaba hatalmasakat kaszál, az kimaradt. Vagy a Rogán Cecília cégeiben öntik az állami cégek a 100 milliókat, az se volt benne. Figyelj, legalább a Kertész Balázs, a Rogán ügyvédje, a Rogán sötét oldala, legalább azt vegyük bele. Sőt, hát figyelj, Rogánné 1,5 milliárdos földügye, az nem maradt. Geri, gyere már vissza, legalább a földügyet azt vegyük már.